Várjál. Itt sül a finomság. Rálitté akna. Jé, egy vietnamit találtam! Keresi aknavetőköt. Nappalbombák jönnek-e? Figyelj! Jaj! Taposó itt! Kapdál! Taposó aknákot keres. Nem folyam. Ja! Megvan! Bejelzett? Menjél fel a falra is! Bum, mi? Hoppá! A bukor felé van egy. Figyelj, szők a nézzék. Amire? Ott. Ott a két aggója. Vízfécére? Vietkong. Itt rálépek egy igazi raje. Igazi szarrakásra. Tudja, Arcadod magad. forduld meg aztán. Mi? A kokka. Kicsit azt tényleg ez majd. De hülye, milyen, ugyan forog, milyen óvatosan. Mit találta a hernyót? Amikor itt álltam a törnyé, buzolton ne, csak most itt várja, valaki meg a ütöttest átadok. Képes lesz, hogy gyere Ári, forgass tovább be. Higgyünk majd, figyelj, itt látom majd. Alig vettem észre. Igen, alszalom magad. Vagy jó. Alig vettem észre, hogy alszalom magad. Figyelj, hogy ne! Bele volt a számítetbe. Bossa látlak. És a narancsargó szallag a kezedén elarul. Jó van. Vége. Azt hiszem, hogy ide már ezt gyere. Ellenesség. Legyőzzük. Tötfőte. No, Béti. Gyere. Hallod? Mi van? Gyere. Ráteszem a tűzre. Nézzük rá. No. Elbújt a fa mögé. Mögött. Mi? Akra kereső.